Kreatúra. Útkeresés és csúcsdöntés a marketing tájain. A Brand Venture és a Jacsó Média közös podcastje. A mikrofonnál Hegedűs Pál és Jacsó Péter Tivadar. Folytatjuk az adásunkat Csermely Ákossal, az idén 25 éves Internet Hungary szervezőjével. Ha valaki, akkor Ákos képben van a legújabb trendekkel, hiszen folyamatosan képzi magát, ahogy készül a rendezvényekre. Megtudhatjátok, hogyan változtatja meg az iparágunkat ez az elsöprő sebességgel előretörő technológia. Maradjatok velünk! Az a mondásod, hogy az AI csak a buta embert nyírja ki. Mondtál egy ilyet, vagy egy hasonlót? Szoktam ilyeneket. És eddig úgy gondolkoztunk róla, így, hogy a nem hozzáértők félnek igazán a mesterséges intelligencia elterjedésével. Ugyanakkor az előző műsorunkban Angélával beszélgettünk, és mi is jobban beleástuk magunkat a promptolásba, és az egész AI-nak így a kutatásába, és megmondom őszintén, hogy én minél jobban beleásom magam, annál jobban kiráz a hideg, ugyanis azt vizionálom, hogy az a modell, amifele eddig mi haladtunk, és amifele azt gondoltuk, hogy jó irány, teszem azt fehérgalléros munkakörök, azok most igen komoly veszélybe kerülnek, hisz már nem állunk attól messze, hogy a mesterséges intelligencia megközelíti majd azt, amit mi most tudunk, illetve legyorsulja azt. Mondjunk konkrétumot, tehát azt mondtad nekem, hogy gyakorlatilag a csempézőnek, a linózónak megmarad a munkája, de az informatikus, a kreatív tervező... Sem... Nem biztos, akkor talán azt mondom, hogy lassabban vészel a kétkezű munka, talán, de ez nem biztos, lehet, hogy neked más a véleményed. Én azt gondolom, hogy az első csapást azt mindenképp azok szenvedik el, akik úgymond közepes minőségű munkát végeznek, tiszta kézzel, asztalnál, számítógépen. Szerintem itt érvényesül az a mondás, amit mondtam, hogy nincsenek aránymondatok. Mindenki el fog tudni tűnni, eltűnődik, eltűnődhet azon, hogy fog eltűnődni. Az egy szép mondás. Igen, ez meg jól meg azt mondtam. Aki nem hajlandó tanulni, még egyszer, csak ezt tudom mondani. Az, hogy lesz egy ilyen előadás, hogy általában az emberiség, egy társadalom, egy csoport, egy szakma, tehát valamilyen emberhalmaz, generáció, tudás, tehát annyiféle szempontból lehet ezt felhalmazolni őket, megint szépen mondtam, mennyi idő alatt tesznek magukévá egy új technológiai tudást, egy újítást? Ez egy nagy kérdés. Eleinte mindenkiben a frác van, ez körülbelül a mesterséges intelligencia. Vámos Tibor beszélt róla először. Mesterséges intelligencia működik 74 óta. Maga fogal, mi mesterséges intelligencia, magyar tudósként a vámos tanárok professzorról beszél. Az, hogy ezt mi hogy tudjuk magunkévá tenni, ez valóban az van, amit te mondtál, hogy minél jobban mész bele, de minden tudással így van, hogy közhelyre menje, minél többet tudsz valamiről, annál kevesebb, annál jobban utának érzed. De magadévá kell tenned a tudást. Ez az, amit az emberiség most nem fog tudni megelőzni. Előbb használtál egy szót, gyorsulás. Alapvetően a mesterséges intelligencia most az én szemembe, és majd Piro Angéla majd jól ellát mond nekem erre, az, hogy az emberi agy sebessége, ugye itt ez az évben, hogy itt a szinapszisoknál ez mozog, ez 100 méter per szekundum. A mesterséges intelligencia meg 300 000 kilométer per szekundummal tud menni, és a machine learning, a deep machine learning ténye működik, tehát amit bekódolsz, azon a kereten belül ő fog tudni működni. Ő akkor lesz sokkal több, amikor ő ezen kilép. Igen. És ez megint az a tovább gondolás, hogy igen, biztos, én most forgattam egy filmet, nem tudom, mikor fog lemenni, egy mesterséges intelligenciának minősített deep machine learning rendszer egy térprotézis helyez be itt Magyarországon valakinek a lábában. Nincs orvos, tessék? Ez nekem gyors volt, tehát a gép, tehát a térprotézishez nem nyúl ember, hanem... De, nyúl, hát most elkezdtem mondani, V-játékot játszottatok? Persze. Na, azon az elven működik, mint a V-játék,
fölraknak mondjuk így prizmákat, érzékelőket a lábra, ezt felerősítik csonttal, átfúrják, zseniális felvételek, itt vannak a telefonomban, meg tudom, hogy valami jól néz ki az egész, megcsinálják. A gép, miután beállították, bekalibrálták, stb., elküldi egy rohadt nagy adatbázisba annak az embernek az adatait. Mire ezt egy ortopéd sebész kinézné 10 darab hasonló műtétből, addig szarrá mérgeződik tehát annyi idő nincsen. Ez az emberi gyakorlat. Helyette ez a szemétgép, ez beküldi interneten a nagy központba, ahol ott van, és hasamra ütök, 100 millió térd, ami tök ugyanilyen műtét volt. És azt mondja, hogy ha ez az ember 85 éves, én egy 85 éves embernek láttam a műtétjét, 85 éves, 78 kiló, jobb lábában van, és a torziós szöge 3, most mondtam valami, akkor ezt a protézist kell betenni úgy, hogy a térszalagot meg így kell meghúzni. Istenem. És akkor az ember oda megy, a férfi ember, vagy a sebész ember, nem a férfi, bocsánat, tehát és beállítja a gépet, és lehet látni, hogy egy késtartó elkezd így menni, és pontosan tudja, hogy a térdbe hol kell levésni azt a dolgot. Ez is mesterséges intelligenciának hívják, nem okoz többet, annyival okoz többet, hogy lényegesen gyorsabb, ezért nem 10 vagy 5 embernek az adatait nézi meg, vagy az elmúlt 20 évét kezdi el, vagy 30 évét lapozgatni, hanem körülbelül 3 perc alatt kijön az összes adat, hogy mit, hogyan kell csinálni, és hogy tuti legyen ezt egy gép, mert az emberi kéz lehet, hogy az nem 0,06 fok, hanem 0,7, na hát az már nem jó. Igen. Viszont ebből a műtéttel egy jó sebész 85%-kal tud dolgozni, ez 95-98%-kal tud dolgozni. Nem vette el az embernek a munkáját, hanem egy olyan plusz lehetőséget adott az emberiségnek. És ezt kell elfogadni, hogy itt ilyen, tehát nincs olyan, hogy a mesterséges intelligencia az okosoktól elvenni a lehetőséget. Viszont hála jó Istennek, az a takarító néni, aki 20 000 forintot kért tőlem óránként, és azt mondja, hogy ne haragudjon, de vallási okokból porszívóhoz nem nyúlok, ez végre megszűnik ez a probléma, mert ott van a iRobot takarítógép, és kitakarítja nekem alapból akár. Tehát azt se felejtsük el, hogy az emberek jönnek majd, vagy akik nem szeretnek annyira dolgozni, vagy vannak itt, majd egy kicsit lejjebb adunk az arcunkból ezek a megoldásokkal. Hozzá kell tennem, hogy én a mesterséges intelligenciát fogjátok előbb most hallani, azt írom minden, hogy digitális rabszolgák. Tehát eleve fogjuk így fel, hogy ők digitális rabszolgák. Az én félelmem az abban van, hogy az tök jó, hogy az okos ember jól fogja és még hatékonyabbá teszi magát, de nekem valamiért az a félelmem elsősorban, hogy több a buta ember. Mi lesz velük? Tehát ki lesz a fizetőképes kereslet az okos emberek? Lesz egy olyan előadásunk, aminek az a címe, hogy mit tegyünk majd egy elbutoló, unatkozó társadalommal. És ez alapján azt tudom mondani, hogy egy Huxley írt egy könyvet, a Szép új világ. Jaj, nem mertem elolvasni. Én imádom. Én ezt olvastam szévelejtem. Drogozni fogunk akkor. Szomázunk akkor. Igen, szomázunk. 1928-ban leírta, hogy tök ideges lett, 58-ban, és megírta a folytatását. Van folytatás? Hogy milyen gyorsan bejött a folytatása. Én most ezt elolvastam 3 este mondjuk, ezt a könyvet, és megdöbbentő, hogy azt hiszem 28-ban, de ha 29, akkor majd a LinkedIn-en a troll barátaink majd írhatnak, hogy mekkora fasz vagyok. Nem baj, pörgetik a posztot, írjanak nyugodtan. Persze, én majd válaszolok. Egészségükre. De hogy a szép új világ rohadtul bejött. Mi lesz az emberekkel? Azok fognak unatkozni. Na most azért ne felejtsük el, Egyiptomban is sokszor voltak már rabszolgák, mindig meg lehet, most mint digitális rabszolgák lesznek, és átalakul majd egy társadalom. Nem tudom, azért
ha nálam lenne a bölcsek köve, a Szent Grál, akkor nyilvánvaló, hogy nem a konferencia szervezésnél állnék meg az életemben. Tehát nem, én nekem egy dolgom van, kérdéseket feltenni. Mit csináljunk egy unatkozó társadalommal? Valóban nem láttad a programot, mert előttem ott van, de nekem még nem mutattam meg, de valóban lesz ilyen. Mi a túrót csináljuk egy unatkozó társadalommal? Borzasztó veszélyes. Tehát unatkozó embernél veszélyesebb nincsen. Paranoid lesz, hülyeségeket gondol, bemagyaráz magunknak, pletykálni kell. És ezt mind látjuk a social médián, nem? A lapos földhívők csoportjától kezdve az összes, igen, hogy fekete vagy fehér, mi történt, hát azért negatív. Ezt nem fogjuk tudni megúszni. Ez azért, van egy ilyen cinikus mondásom, minél többen áll lejjebb. Szóval azért nekünk most ilyeneket feszegetek, hogy álljon meg a menet, hogyha TikTokon nevelődik az új generáció, annak már milyen kultúrája lesz, de tovább megyek. Ha neki ez a most a klasszikus tudása, amit most felszed, akkor mi lesz az utána lévőknek? És még egyet ne felejtsünk el, a társadalom korfája akkor is öregszik, és akkor is megyünk fölfelé. Már úgy értem, hogy korosodunk. Idősebbek, igen. Idősödünk. Vagy 20 évesek, a mi anyáink még simán 21, 24, 26 éves kor között kitolták az első gyereket. Ma nem ritka, hogy 30-35 fölött vesztik el a szüzességüket, vagy lesznek terhesek 35-40 környékén. Tehát van helye a mesterséges intelligenciának, van az önvezető autó, sofőröknek gondja van. Azt mondtam valamelyik nap fogorvos barátnőmnek, hogy aki járok a férje az én gyerekkori pajtásom, és mondtam csajnak, hogy neked jó, mert sok lesz a büdös fog még mindig, mondta cinikusan, de azt mondta, hogy nem, és mutatott egy videót nekem, hogy tud egy géppel térképezni ma egy fogsor, és hogyan tud kb. 3 perc alatt megcsinálni azt a gyökérkezelést, amit ő, mit tudom én, 3 kezelés alatt, 3x30 perc alatt csinál meg. Tehát a fogorvosoknak is van mit gondolkozni, hogy mit fognak csinálni, de nem. Tehát a kreatívok, azok mindig tovább fognak élni. Itt az a kérdés, hogy a kreatívság olyan, az miből táplálkozik. Csak abból, hogy fehér alapra nem teszünk sárga izét, vagy tovább tud menni, mert ahol akkor mondtam egy konferencián, mondtam, hogy le kell ülni, hogy nem az a lényeg, hogy milyen coachot veszünk föl, mert a coach mit csinál? Kölcsön ad nekünk egymondatos tudásokat, és akkor azt hiszük, hogy nem gondoljuk tovább. Még egyszer mondom, a konferencia lényege, a gondolkodók konferenciája, mi tovább gondoljuk ezeket a történeteket, és ezeket próbáljuk meg elszakítani az embereket a felszíntől. De akkor te visszadobod a labdát. Akkor te azt mondod, hogy az egy dolog, hogy te milyen tartalmat adsz a konferencián, de te ha úgy mész oda, hogy bulikázni akarsz meg, héderezni és megúszni, akkor majdnem mindegy, hogy mi a tartalom, nem fogod hazavinni belőle a jó tudást. Neked is kell egyfajta nyitottság, felkészültség, egyfajta... Igen, ezt akartam, hogy még befejezni. Bocsáss meg. Nem, hogy tovább gondoljuk, és akkor ezzel az előadáson azt mondtam, hogy nincs olyan nap alatt. Tök elég megtanulni a történelmet, az emberi evolúciót, a Darwinit, a gödeli filozófiát, elkezdtem ezeket a nagy szavakat mondani, de hogy az élet, amikor bementünk az első történelem órára, akkor még a szüleitek se éltek, oda jött a Zabelowski tanárról, és kijutta a krétával a történelem az élet tanítómester. Erre mondta azt a Puzsér, aki nem tanul történelmet, azzal az még ismétlődik. Tehát nem kell, de kell coach, menjenek, tehát hogy igen, de sokkal fontosabb, hogy történelmet, filozófiát, világgazdaságot, ezeket tanuljuk, és ezek az emberek fönn fognak tudni maradni, vagy legalább tudják azt, hogy hova kell nyúlni. Én nem tudok kínaiul, bocsánatot kérek érte, sőt az angolon rettenetesen gyatra, franciául viszont gyönyörűen beszélek, viszont van, mondom, az a mesterséges intelligencia válasz, könyvet fogom, és így felolvassa nekem, majd angolul olvassa is, és tehát innentől kezdve halálizé lesz, kényelmes lesz mostantól kezdve az angol olvasása, mert egyből magyarul mondja nekem. Kicsit dolgozni kell vele, egy év múlva, hogy kijön amikor a komplex kedve veszi rá, és jól működik, és helyesen működik, de én abból tanulni fogok. Tehát, hogy
azt kell kialakítani az emberben, hogy nincs állandó tudás. Ezt folyamatosan mozgatni kell. Ez szűnik meg. Ez valóban egy kicsit félelmetes. 1800-as években, 1900-ban volt egy nyugdíjas állás ott a postának. Igen. Azért ezeket a gondokat, valamint maga az emberiség, amblok nagy emberiséget befolyásoló nagy dolgot mi közösen soha. Hogy mindig kell Hiroshima, valami, ahhoz, hogy sokkot kapjuk. Most nekünk is kell majd egy sok ahhoz, hogy megértsük, hogy nekünk tanulnunk kell. Hát kérdés, hogy kijövünk-e belőle, de bízunk benne azért. Hát a filozófia az a szkeptikusokkal kezdődött, tehát te már jó úton vagy. Mindig tegyél fel egy kérdést, legyél te a doktor miért, és akkor majd könnyebben fogsz tudni előre menni. És igen, minden kornak megvolt a maga problémája, a lovászoknak is megvolt a maga problémája, mindenkinek megvolt a maga problémája. Egy másik kifejezést említettél az előző beszélgetésünkben, ami egy új, szintén, most már egyébként több jelzőt is mondtál, amiről szól majd a konferencia, de van egy olyan, hogy az új generációs megoldások. Mit jelent ez, hogy az új generációs megoldás? Az, amiről idáig beszéltem, ennek ezt a gyűjtő fogalmát próbálom most bevezetni, mert az emberben annak újító vágyak, hogy valamihez több ilyen van most már a piacon, bocsánat a nagyképűségért, az új generációt egybe kell írni, és új generációs gazdaság, tehát nem új generációs, hanem új generációs, ebben jelzem azt, hogy megtörténik van egy vonal, új generációs gazdaság, új generációs média, új generációs kereskedelem, új generációs marketing. Mondj erre egy példát, én ezt nem tudom annyira elfogadni. Szerkezetileg kell elfogadni, hogy máshogy fognak működni. Értem. A történetek. Tehát akkor, amikor mondok egy példát, remélem érthető lesz. Bocsánat, nagyon be tudok borulni az agyamba, és akkor úgy én mindig értem, hogy miről beszélek. Régen cinikusan, nem is olyan régen cinikusan, azt mondták mondjuk a szolgáltatók, hogy valaki, aki egy terméket készített, na, kérem szépen ebből a 3-ból 2-t választasz, gyorsan, olcsó minőségbe, és akkor ebből 2-t választott. És ott belerögtek az ember arcába. Az új generációs dolog az, amire az Alza vagy a Temu, meg egy csomóan rájöttek, most mondhatom az Amazon, meg az Apple, stb., hogy a 3-ból 3-at betart, és ehhez hoz egy 4, egy plusz 1-et. És az a plusz 1 fogja megoldani neki a problémát. Ilyen például a szavahihetőség. Viszont ez a plusz 1, ez mindig, tehát ez nem 4, hanem ez plusz 1, ami visszaad az előző 3-ra. Szavahihetőség, pontosság, élménynyújtás. Az is élmény, amikor az Alzától vasárnap este még rendelem. Az Alza nem szmadzsora, de megrendelem a nem tudom micsodát a batterit a kamerámba, és másnap reggel 8-kor ott van. És az tényleg ott van. Az tényleg ott van. Működik az történet. Ez egy új generációs gondolkodás, amikor rájön arra, hogy minden mögött ott az ember. És ez a lényege az új generációs történeteimnek, csak így egy ilyen úton akartam belül, hogy vegyük már észre, hogy az ember az nem egy fogyasztói szám, nem csak egy statisztikai szám, hanem az igenis egy honvér ember, és azt szerint kell tudni kezelni. És ha erre rájövünk, már pedig az Alza rájött, a Temu rájött, igen, ez az adatvilág csúnyossága, hát könyörgök, hát változik a világ, hát azért közösen még semmit nem oldott meg az emberiség, mint az előbb mondtam, de azért egyenként mindig vannak kirívók, akik ezeket meg tudják oldani. Igen, most ezerfelé figyelünk, a kreatívnak is megváltozik a gondolkodás. De nem éppen ez az a digitális gyarmatosítás, amit szintén említettél, amikor egy-két nagy, akár erőből, mint a Temu, vagy akár ügyességből. De nem úgy, hogy ezt az Európai Uniós szinten nem látják, hogy mi történik, és önmagukat korlátozzuk be faszon GDPR-okkal, meg mindenekkel. Én értem a személyiségi jogokat, csak közben alakul át úgy a világ, hogy adjuk át. De
A digitális gyarmatosítás azt jelenti, hogy határmentes, mindegy, hogy van-e Európai Unió, vagy nincs. Így nem igaz, csak most itt párhuzamnak mondom, és ezt azért tessék a helyén kezelni, nem Európai Unió ellenes vagyok, sőt, pont ő értük, a mi érdekünkbe mondom, hogy el kell fogadni, hogy ez úgy működik, hogy akinél az adat, annál lesz a hatalom. Ehhez képest 10 éve, 5 éve, nem tudom hány éve, 8 éve nem képesek a magyar lapkiadók összefogni, hogy közös adatbázis hozzanak létre GDPR joghelyesen. Mert egyik se bízik meg a másikba. És közben hülyére röhögi magát a Google, meg a TikTok, meg a Facebook, meg mindenki, mert államán nincs ez a probléma. Csak a persze, sokkal nagyobbak. Hát tetszett volna, ők is voltak picik. 10 évvel ezelőtt az itt a YouTube, vagy a Facebook, meg nekünk is volt TV-vünk, tehát azért volt. El lehet kezdeni ezeken gondolkozni, hogy itt mi a lófasz van. Már bocsánat, nem belendültem, nem a szobámba vagyok elnézést. És ha már új generáció, akkor... Ez az új generáció, hogy elkezdünk egy kicsit másképpen gondolkozni. És múltkor elmentem egy kereskedelmi konferenciára, ahol egész nap azt hallottam, hogy milyen szemét az Amazon meg a Temu. Senki nem mondta azt, hogy hát gyerekek, a hiba benne volt. Én basztam el valamit. Csak én elmeséltem az én történetemet, nekem volt egy nagy tragédiám az életemben, 3 évig tartott, elvesztettem a vagyonomat, nagyon komoly konfliktusok voltam belül, környezet, tehát önmagammal is, meg a világgal is. Volt egy diófám, 1,5 évig minden éjszaka ott voltam a diófa alatt, és bőgtem, és minden bajom volt. Szerintem egy külön szeszipar rám alakult. Nem lettem alkoholista valami furcsa folytán, mert a nejem szoktam mondani, hogy te nem lehetsz alkoholista, mert hetekig nem iszol semmit az alkoholista, hogy kivi. De akkor egy nagyon rossz paszba voltam. És akkor hirtelen egy ilyen 1-2 nap alatt elkezdtem rájönni arra, hogy mindennek én voltam az okozója. Tehát az a gonosz, az azért rugott pofán engem, most mindent átvitt értelemben mondok, mert én akkor odaálltam. De ha én akkor egy kicsit arrébb megyek, ha egy kicsit jobban figyelek a jelekre, ha egy kicsit hamarabb nézem az összefüggéseket, ha akkor nem küldöm el a kurva anyjába, és nem indítok el vele egy lavinát, és abban a pillanatban, hogy rájöttem, hogy én miért vagyok a hibás, onnantól kezdve önmagamat már tudtam javítani, és onnantól kezdve fel tudtam állni. Tehát ez lesz egyébként az előadásomban a kételkegy, belenéztem a pocsolyámba, mert mindannyian szakfaszom kis pocsolyámba vagyunk, és ebből sem vagyunk hajlandók. Annyiszor beszélek emberekkel, akik azt mondják, hogy hát ők újítók. És akkor jön újítani, a számítógépes programról beszélni, hogy még mindig a régi töltőtollát használja. Jó, én nagy töltőtollas vagyok, de értem. Én is, de most az igen, én karandásokat gyűjtött, tehát hogy nagyon jó választás. Igen, tehát hogy van, de hogy nem tudjuk. Ez, igen, értem. És magunkban is, ez annyira sablon, annyira vérdum, hogy nézzél magadba, de annyira igaz, most mit csinálj? Ezt most már merem mondani 62 éves koromban, 40 éves koromban én is azt mondtam, hogy nem, tényleg így van. Ahogy megfejted a magad hibáit, onnantól kezdve már fogod tudni kezelni, és meg is nyugszol. Ha már új generáció, akkor mennyire képviseltetik magukat az előadók között az Y vagy akár az alfa generációnak a... Hát az alfások azok még nem. Ők még nem. Mert mennyi idős? 2-10-től születnek az alfások. Értem. Tehát ők 14 évesek. Ugye ők azért még maradjanak otthon, főleg az esti bulinál. Ez nem nekik való, nem az ő szemük, meg bárki tudja, hogy nevelkednek, ugye, amikor este benéz az ember a gyerek szobájába, villózik a telefon. Tehát van egy verseny, ilyen Pilinszky verseny, talán megtaláltátok, én Pilinszky, és nem sok verseny, amiben arról írtam, hogy hát, hogyha a gyerek a romantikát a pornóból tanulja, akkor egyből a szopással kezdi, és akkor hol lesz ott a romantika, de visszatérve inkább az ések. Viszont az ések olyan szinten vannak jelen, ugye most a 23-29, jól mondom fejből, az ések olyan szinten vannak jelen, hogy az ésektől nagyon komoly előadásokat kérek, és olyan előadásokat kérek, amivel bizonyítom, hogy ő működött teljesít. Tehát az
mondelzés, hogy mi a gondolatod rólunk, meg te hogy gondolkodsz a világról, ezt írják meg eladhatatlan könyvekbe. Én azt gondolom, hogy az ésekeket meg kell emelni. Nekünk ez a dolgunk, hogy segítsük őket, és azokat, akik valamilyen teljesítményük van. Azért, mert zenész, azért, mert pszichológus, azért, mert teológiát tanult, azért, mert kitalált egy... Van most egy applikáció, ez a beszarás applikáció, rájött valaki arra, hogy hogyan kell a mamák, kismamákat, és tehát a fogantatás pillanatától a szoptatás végéig maga köré gyűjteni egy közösségbe. Hát ő is a plusz ennyire foglalkozik. 3 pontos, gyors minőségben az emberrel foglalkozik. Ennyire rohadt tetsző történet. A több bevallása szerint 240-en vannak. Hány médiavernion segít a föltesz, hogy tartósan minden nap 240 000 néznek? Ráadásul 21 percet van. Tehát a retail média az jön föl, mint az állat. Podcast jön föl, mint az állat. És lehet, hogy Magyarországon most csak 600-650 stabilan vagy 600 stabilan működő podcast. De 600 együtt, az már kitesz egy jobb rádiócsatornát, mint egy. Jön az applikáció ebből a gyerekes történettel, vagy láttam egy másikat, hát az behalás volt. Kis csaj, bocsánat, a hölgy, az kutyasétáltatókat tanít. Hogyan kell jól kutyát sétáltatni, hogyan kell kutyát jól nevetni. Csinált egy rohadt nagy naptár, különböző kerületekbe, én ugye nagy kutyavőrű vagyok, igen, elutazom, hirtelen kell menni, fölmegyek, ki van a 11 kerületbe, ki van a gazdag réten, jól van, és ott van, készítek, szándékos, ugye nem mondom a nevét, nem tudom, hogy föl vagyok elhatalmazva, ott van rajta a pecsét, ő oktatta ki a kutya helyes sétáltatására, nevelésére, mi történik, hogyha a kutya hány, gyógyszert kell beadni ki, rákog a kutya, stb. Lehet, hogy az a kutyasétáltató nem 3000 forintért viszi el, hanem 5000-ért, és lehet, hogy nem tudja mindenki megfizetni az 5000 forintot, de neki össze fog jönni annyi pénz, mert az ember, ha már kutyát tart, vigyázz rá. Ha mivel kutyatartó, persze, ez megint egy olyan üzlet. És mit csinál ez a retail médiás kislány egyébként? A kutyák helyes tartásáról, nyakörvekről, kutyagombákról, lábgombákról, sportcipőkről, sétáltatásról, bórázról, kirándulásról is tart előadást itt a retail média felületén. Ez megint egy, de még ki lehet bontani. És ezt próbálom itt mondani, hogy amikor itt panorámát csináltam, 4,5 millióan voltak rajta, ha meg már örülünk, és úgy jönnek ezekkel, még 20 bejön ilyen 200 000-es tartósan 200 000-es működő retail média megoldás, és kész, vége. De tovább megyek, utána akartam venni egy rollert, mert inkább ezt mesélem, ez évekkel ezelőtt volt, akartam venni egy rollert, imádom a nehéz súlyú rollereket, biztos látszik, hogy azért nekem néha ki kell engedni a bőszt. Mindenkinek szerintem. Mindenkinek. Nekem ki kell tenni. Péntek délután úgy döntöttem, most megveszem azt a rollert, ami ez álmom volt. A rollerek Rolls-Royce-et. Ha nem is a Rolls-Royce, de egy BMW. Világos. Igen, egy 60 kilós nagy dögöt. Na, hát, akkor még nem tudtam, hogy milyen a hátam, de ez egy nagyon... 60 kiló azért komoly, nem? Hát Nem kell felemelni. Tehát, de ez nem emelni szokás ezeket. Nem azért kell fölmenni a 6 másodperc alatt 100-ra, mert a 6 másodperc alatt akarsz 100-ra menni, hanem azért, amikor valaki hülye eléd jön, akkor rá tud gondolni, hogy fékezel vagy gáztatsz. Nem? Ez első kerék, hátsó kerék, meg ha súlyom göröngyökből. Kimenjél. Érezni rajtad a szenvedélyt. Érezni rajtad a szenvedélyt. Igen. Na, péntek délután fölhívom a magyar forgalmazót, ilyet akarok venni. Megbeszéltem az asszonnyal, engedélyekkel. Vehetem, most üssük a vasat, mert most lehet ütni Zöld a lámpa, vasat. érzed, remélem. Csernői úr, maga a legjobb rollert választotta, utalját a pénzt 3 hét múlva itt van. Te hülye vagy. 3 hét múlva. 3 hét múlva vége a nyárnak, hát ez a Covid környék. Igen.
vége a nyárnak. Hát mi a túlót csinálja ki? A rollerra nem megyünk ki a izébe. Egyes forgalomai nem megy, de most nem erről akarok beszélni, hogy én hogy Persze. biztos nem. Szívesen elmondom, a 3 hétről ennyit a pénzért a magam fajta nem bír ki 3 hetet. Még aznap fölmentem az internetre, ahol kiderült, hogy van egy Volcsej nevű cég Pozsonyban. Fölhívom őket, fölveszi magyar hangú kislány. Igen. Tud magyarul? Hát Magyarországról hívne. Ugye? Igen. Ugye? Plusz 36. Mit akar? Hát én szeretnék vásárolni magamnak egy ilyen X2-t. Jó, mikorra tudja kiszállítani? Uram, péntek délután van. Hát ilyenkor mi már nem szállítunk ide, hétfőre oda visszük. Csak azért hétfőre, mert szombaton is zárva vannak. És hétfőn reggel 9-re leszállítunk. És tudok millió egy olyan példát mondani, hát a bizonyos kereskedő konferencián elmondtam, ahol van egy határtalan biznisz van, ahol a nagy hipermarkettek komoly gondba kezdenek lenni, de a szupermarkettek is, meg a nem tudom milyen marketek, tudod, ahogy mennek ezek itt lefelé a sorba, hogy egyszerűen megkockáztatom azt mondani, hogy bizonyos esetekben ma már olcsóbb behozni 100 liter tejet Olaszországból. És én nem a levegőbe beszélek, mert tudom bizonyítani. Tehát, hogyha nem vagyunk hajlandók megérteni, hogy a határtalan üzlet, a házhozszállítás, az internet összehat, akkor nem a mesterséges intelligenciától kell félni, mert hogy mondjuk a viszi, azon csak fölgyorsítja legfeljebb a folyamatokat, hanem attól, hogy valamit ők jobban tudnak csinálni. Ezt nem azt mondom, hogy ez most egyik napról a másikra zajlik le, de amikor azt mondom, hogy az utolsó csepp lecsa, akkor azt mondom, hogy amikor a határtalan üzlet, a digitális kommunikáció, amikor, ugye mi volt a régi médiában? Egy nagy médium el tudott érni sok ember egyirányú kommunikációjában, aki tudott hirdetni abban az egy nagy hatalmas televízióban, annak a reklámja jutott el 10 millió emberhez, real time-ba, egy időbe. Fölteszem a kérdést, mit ér ma már a real time? Nem sokat ér a real time, keveset ér. Eltűnedezik ez, már a hipermarketeknek problémája van, mert a nagy televíziók is nem egy nagy tévé van összefogva az összes közönségét, hanem egy nagy tévé sok csatornával, önmaga föl darabolva a közönséget. Nyilván, hogy ő azért megpróbálja a reklámot úgy intézni, hogy az működjön, csak ne felejtsük el, hogy közben vinyogtam a röhögéstől, a kövér butikos hölgy, Molett, ilyen jó húsis Molett csaj, melegítőnt értékesített TikTokon. Ingyen. Na most egy fecske nem csinál nyarat. De amikor ebből is már 50 000 van, és nem költ semmit reklámra, és ezért sokkal olcsóban adja a termékét, akkor már nem megy ki Budaörsre megvásárolni 20 000-ért a melegítőt, mert olcsóban megkapja annyiért, mert nem kell kifizetni a nagyáruháznak a dolgait, stb. Ezek kicsit túlzások, amiket mondok még most. De az, amikor ezek így, tessék? Nem feltétlenül, mert azt mondod, hogy a nagymárkáknak is eljön a vége, mert a nagymárka nem... De én nem mondtam, hogy elmenj a nagymárkáknak a vége, mert a Red Bull, vagy a nem tudom micsoda, azok pontosan tudják. Tehát azért, akik észnél van, igen, azok azért ott maradnak, és azért fogják, és azért én nem tehát egy outdoor, egy televízió, köszönni szépen még itt darabig megvan. Én azt mondom az utolsó csepp lecsappal, hogy nem veszük figyelembe az összes cseppet, ami a bödönünkbe bemegy, és vannak olyan bödönök, amelyik tovább feszítik ugye a dézsában, vagy a pohárban a vizet, és nem látjuk az összeset, hogy mitől lett ez hirtelen olyan sok, mitől fog az kijönni. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Az adás befejező részében Cserben Ákos hírhedten megosztó idézeteit fogjuk górcső alá venni. Tényleg annyira megosztók? Majd meglátjuk. Nézzétek majd meg. Várunk szeretettel. A Kreatúra podcastet hallottátok. Ha tetszett a műsor, dobjatok egy kedvelést és iratkozzatok fel a csatornánkra. Az adással kapcsolatos meglátásaitokat várjuk komment formájában.